Itt a Totalcar erőmérő színpadán megint egy nagyon ritka autó, egy Opel Astra G, de nem ezért ritka, hanem azért ritka, mert ez egy OPC változat, nagyon kevés készült belőle, ráadásul egy karaván, és az OPC 2-es, tehát a 2 literes turbomotorral. Papíron ez 200 lóerő, és kíváncsiak vagyunk rá, hogy tudja a 200 lóerőt így 250 000 kilométer után. Ez egy alkalmi vétel volt, családi autót szerettünk volna, aztán igazából én mindig is erre vágytam, de csak most tudtam eljutni oda az, hogy megengedjem magamnak, és miután német, illetve Svájc piacos volt, ugye az OPC 2-es, így igazából csak is kintről lehetett vadászni, ugyanis itthon nagyon-nagyon ritka az, hogy fönn található használt autós piacon az OPC-ket. Az a baj, hogy amennyiről indulnak ezek, azok mondjuk úgy, hogy egy kicsikét megfizethetetlen, de ha egy korrekt patika állapotút keresünk, az ugyanúgy 7-8 ezer eurótól kezdődik az interneten. Tudomásunk szerint 654 darab készült belőle, és olyan nagyságrendileg csak Svájcba 2003-ban olyan 100 pár darabot sikerült csak eladni belőle, ugyanis ugye ezt nem szériába csinálták, vagy alacsony példányszámba, nem sorszámozott, hanem az ember bement egy kereskedésbe, és mondta azt, hogy ő egy ilyet szeretne vásárolni, kiváros volt, megrendelte, és egyszer csak készhez kapta. Nagyon föl lehetett extrázni, tehát mai szemmel is azt mondhatnánk, hogy amiket lehetett belekérni, az ma még nem széria minden autóba. Korábban beszélgettünk róla, és te említettél valami Delta motort, akik hozzányúltak az autóhoz. Mi volt ez a történet? Igen, azt kell tudni róla, hogy egy 2003 11. havi autó, és 2003 12. hóban már járt Svájcba a Delta motornál, ahol az Optima 220-as programot kapta, több helyen megtalálható a névjegyük, hogy ez valóban eredeti, és akkori mérés szerint 230 lovat, illetve 342 Nm tudott. Hogy azóta mennyi maradhatott benne? Tehát akkor ez egy korabeli chip tuning volt, akik együtt dolgoztak. Igen, az OPC-vel? Így van. Nem az OPC-vel, több más autóval is foglalkoztak, mai napig több mással foglalkoznak, viszont akkor az az első tulaj bement, ő ezt kérte, ezt szerette volna, hogy optimalizálva legyen, és akkor ezt sikerült belőle kihozni. Na és te mit gondolsz, hogy most mennyi van meg ebből? Hát a gyári megvan, már örülök, de egy optimista leszek, lesz 230. Azt mennyi kilométer van benne? Pontosan 256 000 bontatlan motor, és még a gyári turbója van rajta. Na hát ez egy jó alap, kíváncsiak leszünk, hogy meg lesz-e. Én is. A CarVertical használt autó ellenőrző rendszerében az alvásszám vagy a rendszám alapján ellenőrizhető egy-egy autó előélete. Ez a Volkswagen Passat CC 2015-ben az Egyesült Államokban került először forgalomba, majd 2018-ban súlyos sérülést szenvedett a jobb elején és az oldalán. Az autóban több légzsák is kinyílt a baleset során, de a rendszer szerint mégis továbbadták, és most Litvániában található. A hasonló esetek kiszűrésére alkalmas a szolgáltatás, melynek árából 20% kedvezmény jár, ha a videó alatt található linkre kattintasz. Most pont a fordított helyzet alakult ki, mint ami általában szokott a mérésnél, mert azt szoktam mondani, hogy nagyon szépek a görbék, de a számok kicsit elmaradnak. Most pont fordítva van, nem szépek a görbék, viszont a számok egész jók. A gyári fölött van, tehát látszik, hogy hozzányúltak elektronikájához is az autónak. 215 lóerő lett, 320 Nm, de a görbék sajnos elég sokat elárulnak nekünk. Például ez a hullámzás itt, ahol betölt rendesen a turbó és nyomaték csúcsa van. Itt a teljesítmény maximumnál is a görbe kicsit ilyen hullámokat vet, mint szélben a Balaton. Ezek általában utalnak valamire. Péter azt mondta, hogy szerint egy gyújtás kimaradása van a motornak. Nem lehetett hallani, nyilván ezeket hallani annyira nem lehet, de a pad érzékeli, hogy a kerék teljesítmény változik, és jellemzően
akkor szokott ilyen lenni, hogyha a benzin-levegő keveréket már nem tudja meggyújtani a trafó, ez lehet gyertyaok is, trafók is, ennek mindenképpen utána kell nézni, mert ez így nem normális. Tehát annak ellenére, hogy a számok jók, bár ugye a tulajdonos említette, hogy egyszer már mértek ezen az autón újkorában 230 lóerőt is, most csak 215, de a görbék nem szépek. Mit szólsz hozzá? Őszintén... Bontóba viszed most már minden. minden. Van, egy kis dupa benzin megoldja, nem amúgy. Picit csalódott vagyok, de annyira mégsem, mert azért csak egy bontatlan motor és egy gyári turbóval szerelt autóról beszélünk, és nincsen amúgy különösebben tett hozzányúlva az elektronikán kívül. Tehát innentől kezdve én azért örülök, hogy tudta, amit kéne. Ha a gyárit nem tudta volna, akkor nagyon szomorú lettem volna. Legalább tisztában vagyok a motor állapotával, hogy most jelenleg mit tud, de a kislányomat még mindig hamar el fogom tudni vinni majd az óviba, úgyhogy ezzel probléma nem lesz. Prima, köszönjük szépen, Én köszönöm. hogy elhoztad. A Total Car erőmérő következő autója pedig ez a Porsche Cayman S lesz, már a direkt befecskendezős 3.4-es motorral, 320 lóerő papíron. Kíváncsiak vagyunk rá, hogy tudja-e a kihegyezett szívómotor a 320-at. Ti is kíváncsiak vagytok, iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, mert még ezen kívül is sok érdekes autó jön.